Sziasztok! Üdvözlök mindenkit, én Iceblock HD vagyok, és elérkeztünk az első ilyen, survival sorozatomhoz, amiben most tényleg túl fogok élni. Nem tudom, hogy milyen lesz, de hát majd lesz valami. Remélem fogok valami kis bányát találni, vagy egy kis házat, amiben túl tudok majd élni. Akkor így beüsítem itt a koordinátát így nagyba, így 1000-re. Hát úgy így, és akkor legenerálja nekünk a világot. Addig iszok egyet. Most na. Unalomba. Hát igen. Na, szépen be is töltött. Hát ez elég jó dolog most, hogy itt van egy csomó disznó. És igen, majd a koordinátát majd megnézhetitek, ha megállítjátok a videót. De mondom, elnézést a zúgásért, de azért, mert a gépem hűti a procit, és ezért elnézést kérek. Jó, angraftok egy workbench-et gyorsan. És a többit ezt meg a workbench-be fogom folytatni. Úgy elemondjam. Hát, köszönjük, gyere, sétált a disznó. Nem sokáig, mert mindjárt le foglak ütni, és már jó befalakozok a húsgárból. Oha. Ott is vannak még disznók, tehát majd itt jó túl lehet élni. Ez jó map végül is, jó koordinátát ütöttem be, mert csak így random ütöttem be valami koordinátát, hogy ezért legyen valami, de jól is jártam vele. Ez mondjuk a disznóknak a csordája, mert annyi van. Pathfinder, olyan sok. 3 darab hús, 9 darab hús van. 10. Na, ez jó végül is, mert itt van egy csomó vető, meg abból is meg túl lehet élni amúgy. Élni, ez fail volt, de gyere már vissza. Na, kicsit irritáló volt, de nem baj. Kicsit aratok itt, mert most megtehetem. Az agyag? Szedek egy kicsit, jó? Megengeditek. Köszönöm. Oj. Szedni kell, mert téglaházam lesz. Elengedek ide, nem. Átmennek tényleg csak olyan nem lesz, de először ilyen kis kezdő, ilyen faház, ilyen falusi ház. Hát, egyáltalán találok majd falut, találok még falut, ez is fail volt. Nem tudok nem beszélni se. Na de jó van. Itt még szedek egy kis magot, mert ez kell. Aratógép készen áll. Igen, és majd lesz lehetőleg majd Team Fortress videó. Nem tudom, hogy lesz-e, de lehet, hogy lesz. Tehát GTA-s videó is lesz. Ne aggódjatok, Watch Dogs-os is, elméletileg Gran Turismo 6 is, talán nem tudom. De az utána, hogy lesznek ilyen nagyobb most kijött játékokról videók. Plusz még PS3 unboxing videó is lesz, talán nem tudom. Mert lehetséges, hogy nem lesz, de lehet, hogy lesz. Tehát majd nézzétek meg a unboxing videót, és lájkoljátok. Kicsit elkezdek itt aradgatni. Na, és akkor itt szépen kiütögettem még egy kicsit. Legyen azért egy 40 ilyen magom, mert az úgy is kell. Szükséges. Ez az megvan a 40, ezért még szedek egy kicsit, hogy azért szép szem legyen. Jó. Ez tuti fog adni magot. Ez tuti fog adni. Nem fog. Nem baj. Ott még van egy kis disznój. Szóval levágom. Hát igen, de most vissza kéne menni ahhoz a workbenchhez, amit én ott elcraftolgattam. Mivel hogy kellene nekem. És itt lesz valamerre. És megint zúgás, meg elnézést. Csak hát nem hívtak a gépem.
de majd mindjárt, és nem mindjárt, majd a következő videóban majd kitalálok valami másik mikrofont, hogy ne legyen olyan közel a géphez. És már mindig megfogom ezt a mérföldkövet. Nem tudom, hogy miért, de ezt átfogtalom. Meg szedek valami szebb fát is. Onnan csak gyere le. Gyere már le onnan, mert nagyon... De nem kempelj már magad. Nem hiszem, hogy nem tudom levágni ezt a dagad disznót. Gyere légszerre, kicsinálom. Ó, kapsz egy húst. Miért kell egy disznónak? Nem a fán kell élnie, a betonon kell élnie, vagy a talajon. Hát milyen dolog ez, mert hogy ott van a fán. Nem fakopáncs ez. Vagy igen? Kiderül leklámítom. Ezt is én nem mondtam. No, de valamerre... Hát jó, de most nem fogom megkeresni azért workbench-emet, hát hülye, aki megkeresi. Fogok csinálni magamnak most tényleg egy csákányt, abból szedek egy kis követ, és abból meg majd fogok jó kis boltát csinálni. Hát mit szólnátok ide? Jó, tanulj meg beszélni. Vagy beszélj meg tanulni, tök mindegy. Jó voltál Iceblock, tényleg. Na, tehát akkor itt a workbench mellett kezdek egy kis bánya lejáratot, ami nem is annyira nagy bejárat lesz, de hát most 2 darab ilyen kettesivel fogom megcsinálni. Tehát nem tudom, hogy milyen lesz ez a sorozat, remélem élvezni fogjátok. Ezt is csak ilyen változatosságnak rakom bele, hogy kezdjünk, mit tudom én, egy Minecraft sorozatot, ami úgy nektek így megfelelő. És egy kicsit beszólalt ez a kis beszélgetés, de mentek az utcán az emberek, és behallatszott. Na, tehát kezdtek itt lejjebb menni. És nem tudom még, hogy fogok találni valamilyen kis ércet, de az biztos, hogy hát majd fogok egyszer találni még gyémántot is, meg obszidiánt is, de hát ezt nem olyan nehéz csinálni, és csak láva kell hozzá, meg egy kis víz. Tényleg iszek egyet. Ez jó esett. Folytassuk is. Folytassuk tehát a munkát. Tehát addig fogom ezt itt szedni, amíg... Ne bazd meg. Ne bazd meg. Ne bazd meg, hogy este van. Nem pedig olyan estére nézett ki. És nem mindegy, hogy ő betűvel beszél, vagy el betűvel. No. Tehát itt most szedek egy kis követ. Ércet alig várom, hogy találjak. De már lesznek ilyen külön mód bemutató kis Survivor, majd lesz, hogy Techit. Megbaszott felfogyott a boltam. Csákányom, hát. Milyen dolog ez? Csinálok egy kemencét, mit szóltok hozzá, plusz még egy jobb szettet fogok csinálni kőből, bár ezt a kardot mindenre viszonylag, plusz még ezzel fogom ütni most a bőrtöt. Elhasználom most, megmondom most elhasználni. Na így, de mindjárt elkobozik. És igen, és kobot. Jó van, skíteni. Hát nem is tudom még, hogy milyen szettet csináljak. Csinálok egy boltát, biztos.
És még egy gyákán is ártani. Úgymond, elnézést, egy kicsit akadok, de ez nem lag, ez akadás. Na. Fogom csinálni még egy elsőt, még egy kapát is, ha minden igaz, mert az is szükségemre lehet. Szükségszerű lesz. Hát még nem tudom, mert ezt a lányát itt egy kicsit befedem, hogy beesülne valaki. Ezt így megjelölöm. És elkezdek egy kis fát vágni, mert úgymond jól jön. Bár onnan egy kis homokot is szedhetnék, mert ugye üveg. Most ezt kimondom, hogy üveg, akkor már mindenkinek az jut eszébe, hogy homokot kell szedni, és kemencébe kell égetni a homokot, ha szép házat akarok létrehozni. De ez még csak a következő részben fog eldőlni. Még ezt a kis homokot itt kiszedem, és aztán elkezdem tőletek. De még lehet, hogy kicsit maradok. Nem annyira sürgős dolgom van. És igen, lehet majd nekem mappot küldeni, majd azt is megadom a leírásocskásában. Lehet benne labirintus, minden. Párkör. Tehát kis mappokat. Az meg esteledik. Na, tehát ennyi lenne ez a kis videó, még ezt a kis homokot itt kiszedem. És ennyi lenne ez a kis videó, tehát ez volt itt ez a kis bemutató, amiben most már van egy almám is. Tehát itt így elkezdtem itt survivorozni, de majd a következő részben természetesen folytatni fogjuk, de még az se biztos, tehát én nem MC Góppany, hanem Iceblock HD voltam. Sziasztok!